napot kívánok! Ez itt a Magyar Közöny Podcast legfrissebb adása, és a mai két politikus vendégem, két olyan politikus, akik felkavarták a magyar politika amúgy sem tükörsima állóvizét, Cseh Katalin és Barabás Richárd a Humanistáktól. Hát itt vagytok ketten, sziasztok, és köszönöm szépen, hogy elfogadtátok a meghívásunkat. Ketten vagytok itt, de amúgy hányan vagytok, mint párt? Hát egy nagy csapattal dolgozunk, számos olyan barátunkkal, akik egyetértenek azzal, hogy most ebben a történelmi pillanatban igenis kell egy olyan progresszív alternatíva, amely listán kér szavazatokat egy valódi rendszerváltáshoz. Ezek az emberek sok helyről jöttek, sokfélék, de hasonlókat akarnak. És egy anekdotát, hogyha megengedsz itt az elején, én most pont a Széll Kálmán térről jövök, ahol gyűjtjük az aláírásokat az 5 legfontosabb kérdésünk témájában, nők védelméért, gyerekvédelemért, egyenlő jogokért, Ukrajnáért, és ugye az alkotmányozásért, és ott egy annyira lelkes csapattal találkoztam, aktivisták, én még nem ismertem őket korábban, ott álltak kint az elég nagy hidegben, és annyira jó volt hallgatni azt, hogy az utcán milyen pozitívak a visszajelzések, szóval ez egy jó csapat. És hát arról ne is beszéljünk, hogy minden nap érkeznek újabb és újabb emberek, még kérdezik, hogy hogyan tudnának segíteni. Nekem tegnap például Debrecenből, a szülővárosomból írt valaki, hogy jelezzük, hogyha tudunk segíteni, de ma is írt egy barátunk, aki mondta, hogy szurkol nekünk, bár már nem él Magyarországon, de látja, hogy mennyire megőrült a közbeszéd, hogy mennyire nem lehet normálisan beszélni, erről gondolom fogunk itt hosszabban a podcastben is beszélni. Igen. Tehát az van, hogy nyilván amikor elkezdünk egy történetet, ami meglepő, ami váratlan, hiszen eddig senki nem mondta azt, hogy listán kéri a szavazatot, és tudom, hogy ez egy furcsa dolog. Innovatív. Fogalmazzunk is. Egyébként valójában már volt, hogy más is buzdított arra, hogy listán mindenképp szavazzanak rá, ami most az újdonság és a novum, hogy egyszerre kell 2 dolgot teljesíteni. Az egyik, hogy a rendszerváltás biztos, hogy megtörténjen. Ezért mondjuk azt, hogy egyéniben mindenki csak Magyar Péter jelöltjét támogassa. Ez egy nagyon furcsa helyzet, tudom, de hát még sosem váltottuk le az Orbán rendszert közösen, tehát hogy lehet, hogy néha új dolgokat kell kitalálni. De listán, hogy legyen ott egy minőségi garancia, vagy hát azoknak a politikáknak a minőségi garancia, és az értékeknek a minőségi garanciája, mert Katkával hiszünk, azt szerintem nagyon sok embernek rezonál a lelkével. Én nem lennék meglepve, hogyha valójában ezt a nagyon intenzív támadást, ami már azért kicsit az abúzus, vagy így a bullying kategóriájába is átment az elmúlt héten, azért kapnánk, mert valójában mindenki érzi, hogy szükség lenne egy ilyenre. Jó, hát erről már nyilván beszélgetünk, szépen lépésekben haladjunk. Hát ugye a választási matek, ugye pártlistát csak az a párt állíthat, amely legalább 14 megyében és a fővárosban legalább 71 egyéni választókerületben önállóan jelöltet állított. Hát azért ez egy elég magas szám, nem? Igen, magas szám, természetesen. A Fidesznek ez a választási rendszere pont ez blokkolta azt, hogy az alternatívák az elmúlt másfél évtizedben meg tudjanak erősödni, mert folyamatosan mindenki beleesett ebbe az összefogás diskurzus kérdéskörbe, és az összes politikai műsor ahelyett, hogy az értékekről szólt volna, mint amiről szerintünk szólnia kell, mint ami mondjuk az azonos neműek házassága és örökbefogadása, vagy hogy ne hazabeszéljek, a választási törvénynek a módosítása, ami szerintem kulcsfontosságú a demokrácia szempontjából. Szóval ahelyett, hogy ezekről beszéltünk volna, mindig beleestek az ellenzékiek ezekbe az ilyen technikalitásos kérdésekbe, és szerintem ez nem segítette az ügyet, az világos alternatíva felépítését. Egyébként nagyjából kiszámoltátok, hogy hány szavazat? Nagyjából, hogyha a választásokat nézzük, hogy mennyi kell ahhoz, hogy például ezek a listák jól működjenek, hogyha jól emlékszem, talán pont a Róna Jegon műsorában, az ATV-ben talán ilyen 290 000 szavazatról volt szó, jól emlékszem? Nagyságrendileg egyébként ez reális, nyilván ez a részvételtől nagyban függ, hiszen a részvétel lesz az a bázisszám, aminek ugye az 5%-a kell a bejutáshoz. És a lista az hogy néz ki most? Mert azt tudom, hogy a Partizán interjút megnézve arról még hát elég ködösen fogalmaztatok, hát nyilván egy új formációról van szó, de mégis rajtatok kívül mondtok neveket? Hát de még senkinek sincs listája, még ugye a Tiszának sincsen listája. Elméleti. Tehát, hogy áll össze egy elméleti humanisták lista? Egy elméleti humanisták lista olyan emberekből áll össze, akik szeretnék elérni a rendszerváltást, és szeretnék kiegészíteni Magyar Pétert olyan területeken, amiket ő talán nem képvisel annyira erőteljesen, vagy nem is képviselhet. Akik tényleg szeretnének egy új választási törvényt, új alkotmányozást, több jogot a nőknek, a melegeknek, és azt, hogy végre ne csak azt legyen a mondás, hogy felzárkózunk Európához, hanem esetleg mi vezessük a reformokat Európában. Szóval egy értékközösség, egy ideális humanisták lista. Most tudom, hogy ez se lesz meglepő ez a kérdés, hiszen ez is sokszor szóba került mostanában, hogyha
interjút adtatok, de hogy azért én is megnéztem, hogy például ki lájkolta azt, amikor bejelentettétek ezt a pártot, és például Szabó Tímea. Tehát ő például egy potenciális név lehet? Hát ugye Timi egyéni körzetben indul, a 3. kerület képviselője már 2 ciklus óta legyőzte a fideszes jelöltet ott, tehát hogy neki van tapasztalata a rendszerváltásban, de ahogy elmondtuk, a humanisták listán fogják kérni a szavazatokat, viszont ahogy szintén elmondtam, a Párbeszéd teljes elnöksége azt gondolja, hogy ez a humanista projekt egy alkalmas platform lehet mindazoknak, liberálisaknak, zöldeknek, progresszívoknak, akik hisznek abban, hogy úgy lesz az igazi rendszerváltás, a lényegi rendszerváltás megvalósítható, ha ez a hang, ez az európai, békés és humánus hang is ott tud lenni. Tehát ilyen értelemben szerintem nem meglepő az, hogy Timi lájkolta ezt a bejelentést. De én gyűjtőpártként képzeljem el akkor így ezt a formációt? Vagy pártot, bocsánat? Tehát minden párt gyűjtőpárt abban az értelemben, hogy embereket szeretne maga mögé állítani. Ideológiailag értem. Tehát, hogy bárkire így kvázi nyitottak vagytok? Szerintem az alapértékeink elég világosak, és pont talán az az új dolog, amit a humanistákkal kínálunk, hogy mi cserébe, hogy valaki közénk tartozom, mi nem kérünk ide vérszerződést, nem kell ide belépni. Lehet valaki más pártnak is a tagja, vagy lehet olyan is, aki még életében nem politizált, és most sem szeretne formálisan, csak mondjuk segíteni egy ügyben. És igen, szerintem, amire mi most egy kísérletet teszünk, az egy válasz arra, hogy az elmúlt évek során nagyon sok hasonlóan gondolkodó ember az ellenzékben végtelen sok pártba volt szétaprozódva. Sokszor az határozta meg, hogy ki milyen pártban van, hogy mikor kezdett el politizálni. Tehát mondjuk, aki a 2008-9-es időszakban az LMP-s lett, aki egy kicsit később az Együttben volt, aki utána az meg a Momentumban, és valamilyen megmagyarázhatatlan okok miatt ilyen határvonalakat húztunk fel emberek között, akik amúgy nagyjából ugyanazt gondolják a világról. Szóval szerintünk ezt meg kéne egy kicsit haladni, és szeretnénk egy nagyobb ernyőt, igen, azoknak, akik tényleg azt látják, hogy van egy más, egy humánusabb, egy európai, egy progresszív út ennek az országnak. És nem gondolkodtatok miniszterelnök jelöltben? De, elmondtuk, Magyar Péterben gondolkozunk, mint miniszterelnök jelölt. Értem, csak annyira más a programja szerintem, mint mondjuk egy liberális program, nem? Bár amennyit lehet egyáltalán tudni magyarék programjáról. Ebben neked igazad van. Csak van abban felelőssége mindenkinek, hogy a helyzetet a lehető legreálisabban mérje fel. És azt, hogy Magyar Péter óriási támogatottsággal rendelkezik, és a munkája nélkülözhetetlen ahhoz, hogy ez a rendszerváltás megtörténjen, hogy egyáltalán lehetségessé váljon eltakarítani azt a Fideszt, amelyik 15 éve eljátsz ennek az országnak a lehetőségeit, amelyik gyűlölet kampányokat folytat csoportok, például az én közösségem, az LMBTQ közösség ellen, de nem csak az én közösségem ellen nyilván, akinek a tagjai és a gazdasági holdudvara meggazdagodott, de piszkosul, miközben az embereknek egyre nehezebb a megélhetése nap, mint nap. Szóval ezt a rendszert le kell bontani, és Magyar Péter nélkül szerintünk ez nem fog menni. Ha azt mondanánk, hogy itt az ideje egy progresszív miniszterelnök jelöltet állítani, akkor nyilván mindenki teljesen hülyének nézne minket, hogy ez irreális, másfelől mi veszélyeztetnénk vele a rendszerváltást. Mi azt nem akarjuk. Éppen ezért mondjuk, hogy Magyar Péter a miniszterelnök jelöltünk, és a Magyar Péter egyéni jelöltjének a támogatására fogjuk kérni a szavazókat, de listán muszáj legyen egy alternatíva, mert különben mikor jelenhetnek majd meg ezek az értékek? 2029-ben már igen, 30-ban már lehet erről beszélni, és akkor nem ugatják majd le a fejünket, vagy esetleg majd 2040-ig várjunk, az a biztos. Mikor lesz az a pillanat, amikor erről lehet beszélni? És itt felmerül még egy dolog, bocsánat, és aztán nem rabolom itt a szót, csak azért az mégiscsak nagyon fura, nem? Hogy hol tart a magyar közbeszéd állapota? Hogy van egy ötlet, ami azt mondja, hogy a demokráciát helyre lehet úgy is állítani, hogy nem egypárti kétharmad van. Nem egy egypárti diktatúrából egy fekete ló egypárti kétharmadra megyünk, nem tudjuk, hogy ebből mi következik, nem tudjuk, hogy ebből mi lesz a jövő, vagy hogy fog ez folytatódni, hanem van arra lehetőség, hogy több hang is megjelenjen a parlamentben. És akkor nem erről kezdenek el vitatkozni, vagy kezdünk el vitatkozni ennek a realitásáról, hanem a mi online bullyingunk indul el. Mert felvetettünk egy ötletet 3 hónappal az ajánlásgyűjtés előtt. Igen, csak hogy ezekben a sarkalatos kérdésekben, például ebben az 5 pontban, amiben aláírás gyűjtetek, hát én Magyar Pétert például mondjuk nem láttam a Pride-on, vagy mondjuk nem állt ki konkrétan ilyen ügyek mellé. Igen, vagy nem annyira kommunikál ezekről az ügyekről, vagy lehet, hogy máson is gondolkozik, ami teljesen oké. És ő nyilván egy olyan tömeget meg tud szólítani, akit mondjuk én, ilyen progresszív, európai feministaként biztosan nem tudnék. De pont ezért gondoljuk, hogy kell egy másik alternatíva is a parlamentben,
ezért szeretnénk mi részesei lenni ennek a rendszerváltásnak, hogy legyen valaki, aki ezeket igenis képviseli. És mondok egy példát. Az egyik a témánk az aláírásgyűjtésben, az egy BTK módosítás, hogy a nemi erőszak szabályozása megváltozzon. Hogy végre ne az áldozatnak kelljen bizonygatnia, hogy ő ellenállt, hogy csak az igen jelentsen igent. Ez egy olyan elmaradás a magyar nők felé, amivel már évtizedek óta adós a mindenkori hatalom. Vagy az, hogy a melegek igenis tudjanak házasodni, lehessen családjuk, ha már ugyanitt élnek, ugyanannyi adót fizetnek, az ország részei miért vannak ők kirekesztve a nemzetből ilyen téren, vagy hogy legyen egy valódi új alkotmányozási folyamat. Ugye ezek lehet, hogy az ő témái között, Magyar Péter témái között nem jelennek meg, vagy kevésbé hangsúlyosan. De ez nem azt jelenti, hogy ezekről a kérdésekről le kéne mondanunk. Igen, én ezt értem, csak hogy ez egyfajta, a részletekről legalábbis lehet, hogy én rosszul értelmezem, de úgy értelmezem, hogy egy ilyen kéznyújtás, vagy egy ilyen, hát ilyen közeledési lépés mondjuk magyar felé, nem? Szerintem, amit a Ricsi mondott, az teljesen igaz. Hogyha itt változás lesz, és szerintem lesz, ez október 23-a óta biztosan látszik, akkor Magyar Péter lesz a miniszterelnök jelölt. Igen, csak hogy Péter úgy kommentálta a pártotoknak a megjelenését, hogy hallom, Karácsony Gergely kommunikációs csapata készíti ezeket a hiánypótló videókat, gondolt itt a bemutatkozó videótokra, és Mesterházy Ernő is back. Hát ez nem úgy tűnik, mintha ő annyira nyitott lenne felétek. Szerintem nem probléma. Tehát egyrésztről, amit mond, azért az nem nagyon tartalmaz igazságot, de lehet, hogy csak rossz információi voltak. Ugyanakkor mi azt gondoljuk, hogy egy normális demokráciában, amit igenis építeni szeretnénk, nagyon fontos az, hogy legyen diskurzus olyan felek között, akik amúgy nem biztos, hogy mindenben egyetértenek. Az, hogy legyenek tárgyalások, az, hogy legyen kisebbségi érdekképviselet, az nagyon fontos. És persze, hogyha mindent osztanánk, amit ő gondol, akkor nem lennénk két külön pártban. Csak azért azt is gondolom, hogy van egy olyan értékrend, amiről évek óta azt mondjuk, hogy avval nem kell foglalkozni. Hogy ezek a budapesti, urbánus, liberális emberek, hogy ezek már megvannak, hogy az ő témáik nem prioritások, azt nem kell képviselni. És szerintünk ez egy rossz irány. Hát én pont tegnap néztem erről egy podcastot, egy Hiperventi nevezetű srác, aki magát annak titulálja, készített erről egy videót, és pontosan ugyanezt elmondta. Tehát az, hogy itt soha nem látott még ellenzéki politikust vidéken is, hogy ez csak egy ilyen belbudai, ilyen visongás. Tehát hogy nagyjából ez jött vissza egy olyan embernek a szavaiból, akit egyébként nagyon sokan követnek. Nyilván mi mondjuk azt, hogy Budapestet nem lehet elhanyagolni, nem csak Budapest értékeit, amely szerintünk humanista értékeken alapszik, és ez például látszott a Pride-on, ahol kint voltak 350 000, de azért a budapesti fejlesztéseket sem. Mert Budapestet gyakorlatilag bünteti a kormányzat, miközben Budapest termeli körülbelül 40%-át a magyar GDP-nek, 35-40 között az évtől függ, és a magyar adóbevételek harmadát. Miközben a fővárosi önkormányzat iszonyatosan szegény, nem tudja megcsinálni az alapvető fejlesztéseket. Tehát az tény, hogy szerintünk a kormánynak Budapest barátnak kell lennie, de hát ez normális, Budapest a nemzet fővárosa. Tehát ez egy fontos állítás, de ez nem azt jelenti, hogy azok, akik nem Budapesten laknak, azok nem fontosak. Sőt, hadd mondjak erre egy remek anekdotát. Pont bejelentésünk után este beszéltem egy ismerősömmel, ezt lehet, hogy el is mondtam valamelyik műsorban, aki felhívott egy bakonyi faluban tanár, és beszélgettek egy kollégájával, aki egy másik tanárnő, 50-es, és beszélgettek, és akkor mondták, hogy nagyon szurkolnak, mert nagyon kellene egy ilyen hang, de hogy ne feledkezzünk meg említeni a falusi urbánusokat sem. És egy ismerősöm pedig azzal hívott fel, hogy az édesapja egy hajdúsági faluban lakik, és hogy még ott is erről beszéltek és értették, hogy miért van arra szükség, hogy ne egy pártnál legyen, ne egy hang legyen a következő országgyűlésben, hanem legyenek olyan hangok, amelyek ezek a progresszív európai értékeket képviselik. Tehát én szerintem nem igaz az állítás, hogy ez egy belbudai dolog, ez egy nagyon fontos dolog, az egész ország érdeke, hogy sok hang megjelenjen, és akkor ez válasz a kérdésre is szerintem másik oldalról. A Pécs, ugye a Pécsi Pride. A Pécsi Pride is ezt mondja, igen, hogy ezt mutatja, hogy természetesen, hogy közeledni kell egymás felé. Tehát, hogyha azzá válik a politikánk, hogy eszetlen őrültségeket vagdosunk egymás fejéhez, ami egyébként megjegyzem szemben egy Magyar Péter etikai nyilatkozatával is, tehát merem remélni, hogy csak rossz információt adtak neki, nem annyira jó szándékú tanácsadók, de hát, hogyha itt azzá válik az ország, hogy akinek más véleménye van, azt le kell pusztítani, meg kell semmisíteni, be kell mószerolni, az mitől lesz más, mint amit a Fidesz csinál? Hát ez egy nagyon jó kérdés, de egyébként Bartus László is most lesz néhány idézetem majd ugye a beszélgetésünk során, majd szeretném, hogy reagáljatok rá nyilvánvalóan.
Bartus László, ugye az Amerikai Népszavának a főszerkesztője úgy fogalmazott, hogy Cseh Katalin új pártja értelmét veszti, ha magyar lesz a miniszterelnök jelöltje. Erről mi a véleményed? Nekem pont az a véleményem, hogy azért kell, hogy legyen rendszerváltás, hogy végre lehessen ezekről az ügyekről beszélni. És azért kell, hogy a humanisták bejussanak a parlamentbe, hogy legyen valaki, aki ezeket a kérdéseket fel fogja hozni. Aki ezeket a témákat felrakja a napirendre. Hogy ne hagyja, hogy lekerüljön mondjuk a napirendről az, hogy rendszerváltás csak úgy lehet, hogyha a választási törvényhez is hozzányúlnak. Hogyha lesz egy új alkotmányozási folyamat, és ennek a része a nép is. Tehát pont azért kell egy új kooperatíva kultúra, több hanggal, hogy legyen esélye azoknak a témáknak törvényi szintre jutni, amiket mi is képviselünk. Jó, hát ezekben a témákban, vagy legalábbis ebben a témában én mondjuk nagyon sokat kritizáltam Magyar Pétert, én is ott voltam nyilván a Pride-on, én nem láttam őt, én speciál örültem volna, vagy egy gesztusnak vettem volna, ha ő például ellátogat legalább a budapestire, hogy a pécsire nem. De szerintem még ez is megbocsátható. Tehát nem kötelező mindenkinek egyetérteni ezen. Rá, csak mi se haragszunk rá. Sőt, ott látom. A politikai taktikát is értjük, bár én mondjuk annak örültem volna, hogyha azért nem gumicsonnak hívjuk, nem tudom, több százezer ember másodrendű állampolgárságát. De én értem a politikai taktikát, ezt a fővárosi közgyűlésben akkor el is mondtam. Na de hát nem arról szól a rendszerváltás, hogy ezek a hangok együtt tudjanak egyfelől működni az Orbán rendszer leváltásában, és utána egy olyan országot építsünk, ahol mindenki megmutathatja magát. Ahol utána lehet szabadon versenyezni például a politikában, egy olyan választási rendszerben, ami támogatja a demokratikus versenyt. Hát dehogy nem, csak ugye hát a titeket nem feltétlenül simogató közéleti személyiségek azt mondják, hogy rossz az időzítés. Tehát először váltsa le a Tisza ezt a kormányt, és akkor utána majd ezeket a témákat, például a ti 5 pontotokat majd szépen fel lehet, vagy be lehet dobni, és föl lehet építeni. Hát azt kérdezem ezektől az emberektől, hogy nagyon szuper, akkor legyenek már kedvesek megmondani pontosan mikor lesz jó az időzítés. Tehát milyen törvényektől kell, hogy Magyarországon elfogadásra kerüljenek, ezek melyik évben lesznek elfogadva a Tisza programja szerint, mikor lesz arra lehetőség, mikor fogják ők nekünk megengedni, hogy a véleményünket képviseljük. Garanciákat várnál. Nem, most csak cinikus és ironikus vagyok, mert ez abszurd. Okay. De meg azért ne felejtsük el, hogy azért fontos, hogy ez most történjen meg, mert 15 éve ül a nyakunkon ez az elnyomó és korrupt hatalom. Most végre itt az esély, hogy megszabaduljunk tőlük, és teljesen új irányt adjunk az országnak. Ez egy rendszerváltási lehetőség, ezt nem szabad elrontani. És most kell igenis beszélni a választási törvényről, most kell beszélni az alkotmányról, az egyenlő jogokról. Mert ezekért a jogokért tüntettünk, hát hány éven keresztül? Hát oké, csak erre a Magyar Péterék azt mondják, hogy mindenki, aki tulajdonképpen nem a Tisza színeiben, vagy a Tisza támogatásával indul, az a Fidesz malmára hajtja a vizet. Szerintem ez azért is van, mert amit mi mondunk, az tényleg teljesen újszerű. És ugye mi nagyon sokat gondolkoztunk Ricsivel azon, hogy hogyan tudjuk úgy megfogalmazni az értékeinket egy olyan politikai ajánlatban, ami nem veszélyezteti a kormányváltást. És arra jutottunk, és nem csak mi, a honlapunkon részletesen le is van vezetve, hogy a választási rendszer értelmében a listás szavazatok ugye összeadódnak, hogyha valaki csak oda kéri a szavazatot, az nem veszélyeztet semmit. Egyéniben ugye teljesen más a helyzet, és ugye sokan ezt a kettőt keverik össze. Igen. Egyéniben 1v1 van. Tehát ott valaki nyer, a többi az meg veszít, és tényleg aki nem a győztesre szavaz, ott elveszik a szavazat. És ugye ezért mondjuk azt, hogy egyéniben mindenki szavazzon Magyar Péter jelöltjeire. Csak ugye azért van ez a felfokozott hangulat szerintem, mert mindenki nagyon várja már a rendszer végét. Én is, mi is, meg hát rengetegen ebben az országban. És félnek attól, hogyha bármilyen pici hiba csúszhat a folyamatba, akkor az egész elmegy. És én azt kérem ezektől az emberektől, hogy gondolják végig, amit mi mondunk. Ott van a honlapunkon elolvasható egy részletes levezetés erről, ez egy új dolog. Nem vártam azt, hogy elsőre ez pozitívan lesz fogadva, egy kreatív megoldás egy váratlan helyzetre. Hát azt értem, csak nekem az volt a meglepő, hogy pont az ellenzéki oldalról kaptatok. Hát most lehet, hogy finoman fogalmazok, és hogyha ezt a szót használom, hogy brutális kritikákat. De ez megint csak nem meglepő. És próbálok most nagyon finoman fogalmazni, mert nyilván az ellenzéki harcostársaink, akikkel együtt küzdünk ez ellen a rendszer ellen nagyon régóta, ők is a legjobbat akarják, és mi is a legjobbat akarjuk, tehát szerintem én ezt feltételezem róluk is. De hát azért nagyon sokan egy fél évvel ezelőtt azt mondták, hogy úgy lehet képviselni a legjobban az elveket, hogyha nem csinálnak semmit, és nem indulnak egy választáson, sőt, kivonulnak a parlamentből, sőt, lemondanak a parlamenti mandátumaikról. Én szerintem ez
politikailag teljesen tévút. Hát hogy lehet úgy képviselni valamit, hogy nem képviseljük, hanem azt mondjuk, hogy majd egyszer, ha valaki megengedi, ha valaki azt mondja, akkor lehet. És még egyszer, lehet, hogy tévedünk. Tehát lehet, hogy nekünk nincs igazunk. De hát még van idő, még az ajánlásgyűjtés se kezdődött el. Nem lehetne először megvitatni, kivinni az utcára, érveket és ellenérveket hozni, mielőtt elkezdenek minket belebulingolni valami nem tudom milyen narratívába? De értem, idealista vagy. Nem, realista vagyok. Pont, hogy realista vagyok. Én bevallom, egy kicsit idealista vagyok, és ezt nekem sokszor ilyen negatívumként szokták felhozni, de szerintem idealizmus nélkül nem lehet politikát csinálni. Tehát, hogyha tényleg nem tudjuk elképzelni azt, hogy azok az elvek, amikért mi küzdünk, azok meg tudnak valósulni egyszer, akkor nem érdemes odaállni ebbe a darálóba. Hát csak most erre azt mondja a nép, hogy ez a jog most a Tiszát illeti meg. Ez abszolút mindenkinek a saját meggyőződése. Én azért azt is idehoznám, hogy elég sok kutatás is szól amúgy amellett, hogy van egy szignifikáns része a magyar társadalomnak, akik amúgy szeretnének egy többpárti parlamentet, akik amúgy örülnének annak, hogyha persze a Tisza győzelme esetén azért ne csak egy kézben legyen a hatalom, hogy legyen valamilyen sokszínűség. És sokan vannak, akár az én baráti körömben is, akik azt mondják, hogy oké, tök jó, hogy van a Tisza, megérti, hogy Magyar Péter nagyon hatékony, és ő nem akarja veszélyeztetni a kormányváltást, de azért jó lenne, ha még lenne ott valami más is. És mi ezeknek az embereknek szeretnénk tenni egy ajánlatot. Hát főleg, hogyha egy olyan forgatókönyvből indulunk ki, hogy egy Tisza, Fidesz és Mi Hazánk által megtöltött parlament, hát ezt majd a jövő megmutatja, de akkor beszéljünk egy kicsit a jelenről. Még nyilván a Magyar Nemzet késztényként ír arról, hogy az ellenzéki oldalon Magyar Pétert hamarosan lecserélik, és Karácsony Gergely lesz a baloldali miniszterelnök jelölt, az új politikai szerveződés pedig pont ezért szükséges. És hadd kérdezzem meg, a Magyar Nemzetnek mióta hiszünk? Hát nyilvánvalóan leírták a véleményüket, nem kell nekik hinni, de azért logika van benne. Tehát, hogy beszélgettünk ugye itt a felvétel előtt, és én mondtam neked, hogy alapvetően mondjuk egy Karácsony által vezetett párt lehet, hogy adott esetben 8-10%-ot is képes lenne elérni akár. Ja, de hát, vagy lehet, hogy még többet is. Igen, vagy de hát elmondtuk mi is, hogy Karácsony Gergely főpolgármester nem vesz részt ennek a pártnak a szervezésében. A bejelentés előtt néhány nappal tájékoztattam, pontosan azért, mert a főpolgármesternek az a feladata, hogy a fővárost vezesse, tartsa egyben azt a koalíciót, ami hát elég törékeny, egy csomó ok miatt, és közben leginkább álljon ellen a kormány támadásainak, ami megpróbálja kivéreztetni Budapestet. Szerintem ez a főpolgármester dolga, hogy egységben képviselje a budapestieket. És teljesen abszurd. Igen, tehát ilyen egy bizarr konteó, tehát ilyen nincs. Ez, Jó, én úgy érzem egyébként, hogy lenne benne logika, de értem, hogy mit mondatok, de egyébként Vitézi Dávid ugyanezt erősítette meg. A Napnál világosabb mondta egy interjúban, hogy az új Barabás párt mögött Karácsonyos tábja áll. Remélem így 2 hét távlatából már érthető mindenkinek, miért vitte falnak és miért használta uszításra a Sziget ügyét a főpolgármester. Hát itt 2 dolgot is összehoz Vitézi, de ugyanezt a narratívát erősíti. Tehát Vitézi Dávidnak azért jut eszébe, hogy valaki mögött mindig áll valaki, mert mögötte történetesen állt valaki, a Fidesz. És ezt onnan tudjuk, ez viszont tény, hogy Szent Király Alexandra visszalépett a javára. Én azt gondolom, hogy mindenki magából indul ki. Hát és egyébként hozzáteszem, hogy nem sok kellett volna ahhoz, hogy főpolgármester legyen. Valóban, de milyen jó, hogy nem lett, mert például akkor szerintem nem lett volna Pride. De úgy nekem annyira abszurd, hogy az összes ilyen konteó megtalálgatás ilyen nagyon bizarr teóriákat próbál kitalálni arra a borzasztóan egyszerű valóságra, hogy van 2 politikus, és még körülöttük jó páran, akik szeretnének valamit csinálni. Akik vannak olyan őrültek, hogy ebben a politikai klímában, amit nyilván mi is tudtunk, hogy ellenérzésekkel fogja ezt fogadni, bemegy a mezőre, és tesz egy ajánlatot. Tehát ez arról szól, hogy mi hiszünk valamiben. Nem áll mögöttünk senki. Mi vagyunk a humanisták, és mi azt szeretnénk, hogy legalábbis legyen vita azokról az ügyekről, amik nekünk fontosak. Egyenlő jogokról, Európáról, nők jogairól, gyerekvédelemről. Ezt mi tesszük így? Mi ketten? Tehát, hogy mi vagyunk ennek az egésznek a vezetői, nincs itt semmilyen ilyen fura szuperhatalom, meg gyíkember. Most én ezt értem, csak van egy nagyon-nagyon rossz emlékem, és szerintem ezt soha az életemben nem fogom tudni vagy feldolgozni úgy, ahogy én szerettem volna.
És ez 2022. április 18-ának az estén, amikor ugye Márki-Zay Pétert ott szinte kvázi egyedül hagyták, és egy kicsit valahogy párhuzamot érzek a választás estéje és a ti esetetek között, mert tényleg számomra is meglepő az a fajta erő és az a fajta, nem tudom, rossz indulat, ami ért titeket. Én ilyenkor mindig... Nem tudom, hogy mennyire jó az én hasonlatom vagy párhuzamom, de valami hasonló mozdult meg bennem. Hát szerintem a 18, vagy a 2022-es választási este amúgy az nekem is egy elég nagy sok volt. Én ott voltam a műjégpályán, amikor az eredményhirdetés volt. Szerintem most azért egy kicsit más a helyzet, meg én ilyenkor tényleg mindig arra fókuszálok, hogy milyen üzeneteket kaptunk mi a bejelentés követően. Tehát, hogy nekem írtak egy csomóan, akikkel mondjuk 15 éve nem beszéltem. Hogy úristen, ez milyen jó. Valaki írt, hogy önne segíteni. Sőt, többen írtak úgy, hogy hát ez nagyon szuper, nagyon örülünk, hogy ez van. Ő nem mer oda kommentelni, mert ott látja, hogy leszedik a fejét, de így nekem szeretné megírni, hogy ne csüggedjek. Szóval, hát most tényleg egy annyira turbulens helyzetben van az ország, mint nagyon régen nem volt. Mindenki várja a változást, és ilyenkor talán egy kicsit nehezebb behozni valami új dolgot. De mi tényleg azt véljük, hogy ez a téma, ezek a témák, amiket mi kijelölünk, fontosak. Ezeknek meg kell jelenniük. Ha nehéz, akkor nehéz. Nem azért csináljuk, mert könnyű, hanem azért csináljuk, mert fontos. És még egy kicsit az időzítésről, ugye Vona Gábor nemrég volt itt ebben a stúdióban, és ő azt nyilatkozta, hogy majd januárban eldöntik, hogy induljanak, vagy ne induljanak. Ez is kicsit az időzítéshez kapcsolódó szerintem. Erről mi a véleményetek? Most nyilván nem a vonaféle kéterkáról, hanem az időzítésről még egy kicsit beszélgessünk. Hát nyilván a választási indulást akkor lehet eldönteni, amikor kihirdetik a választást, és fel kell venni az ajánlóíveket. Tehát, hogy akkor kell arról dönteni, hogy érzékelhető támogatása mögött, a projekt mögött, amiben mi is hiszünk, és éppen azért indítottuk el az 5 igenes aláírásgyűjtésünket, hogy ki tudjunk menni, és tudjunk beszélgetni az emberekkel kint az utcán. Mert az a helyzet, hogy kint az utcán emberekkel beszélgetni, ez teljesen más, mint az algoritmusok által ilyen felturbózott Facebook pszichózisban létezni. Az a kettő nem ugyanaz, nagyon más. De azt, hogy ennek van-e keresete, és van erre igény, azt akkor fogjuk megtudni, ha beszélünk róla, ha el tudjuk mondani az üzeneteinket, ha el tudjuk mondani, hogy miben hiszünk, és milyen világot képzelünk el. Nyilván, hogyha nekünk jönnek, és megpróbálják azt mondani, hogy hallgassatok az ötleteteket, se vessétek fel, akkor úgy nehéz, hogy is mondjam ezt kifejteni, de hát még van idő. Hát van majdnem 3 hónap az ajánlásgyűjtés felvételéig. Miért nem mondhatnánk el azt, hogy van egy olyan alternatíva, ahol van rendszerváltás, teljes rendszerváltás, és közben meg tudnak jelenni a mi értékeink, a progresszív humanista értékek is, úgy, hogyha listán kérjük a szavazatokat. Tehát nem fognak tudni elbizonytalanítani ebben a kérdésben, akár időzítés, vagy akár az indulás kérdésében. Van egy kínai mondás. A kínai mondás úgy hangzik, hogy mikor van értelme elültetni egy fát. Mikor van a legjobb ideje egy fa elültetésének? Tudod rá választ? Hát gondolom tavasszal. 20 évvel ezelőtt. Ja, és mikor van a második legjobb? Most. Vagy most. Most. És az a helyzet, hogy lehet, hogy valakinek meg kellett volna ezt csinálni már 1,5 évvel ezelőtt, vagy 10 évvel ezelőtt, mindent lehet. És az is lehet, hogy Katkával nem mi vagyunk a legtökéletesebbek, nem mi vagyunk a legprofibbak, tökre látszik, mi is követünk el hibákat, tökre lehet. De mi vagyunk abban a helyzetben, hogy egyáltalán felvessük ezt. És szerintem az a felelősség, hogy ezt a lehetőséget legalább megvizsgáljuk, az egy morális kötelezettség. És hadd tegyek ide hozzá még egy dolgot. A Nyugati téren az aláírásgyűjtés alatt beszélgettem egy hölgyel, aki odajött a pultunkhoz. És ő mondta, hogy hát mennyire fantasztikus, hogy ez most van, különösen a nőjogi kérdésünk kapcsán kezdtünk el beszélgetni, mert mondta, hogy egy barátnőjét nemrég bántalmazta a férje, elment feljelentést tenni, és gyakorlatilag semmi segítséget nem kapott, csak az áldozathibáztatás ment, és azt mondta, hogy nem járja azt, hogy a nők kérdései folyamatosan le vannak söpörve, hogy ez sosem prioritás. És azért írta alá, és elvitte egy csomó szórólapot, hogy majd kiosztja a barátnőinek, mert erről kell beszélni. Persze mi nyitottak vagyunk arra, hogy hogyan alakul körülöttünk a világ. Mi is kíváncsian várjuk azt, hogy ez hogyan jelenik meg az utcán, ez a felvetés, amit mi szeretnénk, de egy ajánlatot legalábbis kell tennünk most. És ez egy nagyon komoly probléma nekem is egyébként, ez nem, nyilván lehet, hogy nem ide tartozik, de azért megosztom veletek, hogy nekem is van a szűk környezetemben olyan hölgy, aki bántalmazás áldozata volt, és ugye a rendőrség azt válaszolta neki, hogy ameddig nem folyik vér, addig nem tud mit csinálni, és ott áll, igen, ott áll, és senki nem védi meg. Igen, és csak bocsánat, még egy történet ide, mert hogy engem annyira felháborít,
hogy a nőjogi kérdések azok ilyen kis színesként jelennek meg maximum. Egy olyan kormánnyal, ugye, ahol 0 darab nő van, és közben meg nőként nekem annyira más a megélt tapasztalatom, meg az ismerőseim által megélt tapasztalatok. Például egy barátnőm mondta nekem, hogy volt egy Tinder randia, ami után felment a férfi lakásába, hát felment. Hát most ez van ilyen, néha előfordul. Viszont hirtelen a srác bezárta az ajtót, agresszív lett, megpróbálta megtámadni, ilyen isteni csoda volt, hogy ki tudott onnan menekülni, és amikor utána ő is segítséget kért, kb. Így kinevették, hogy miért ment fel. Hogy minek ment oda. És hogy nem az, hogy ő az áldozat, hogy itt van egy veszedelmes ember, aki a társkereső appokon vadászik a fiatal lányokra, hanem az volt a hibás, aki majdnem áldozattá vált. És amikor ilyen történeteket hallok, akkor ez engem csak megerősít abban, hogy igenis ezeket ki kell rakni az asztalra. És követelni kell, hogy változzon. Most mi kedd este beszélgetünk, hát neked ma van is erről élményed, ugye parlamenti élmény. Szabó Tímea kapcsán azért azt szerintem nyugodtan osszuk meg a nézőkkel, hogy miről van szó. Nem, hát tényleg a magyar parlamentben én nap mint nap meglepődök, hogy így milyen mélyre tud még süllyedni ez a rendszer. És nekem az egyik legmegrázóbb pillanat, bevallom, az volt, amikor egy bizottsági ülésen még pár héttel ezelőtt Szabó Tímea felmutatta a bántalmazott Orosz Bernadett fotóját, és ezért őt fizetés megvonással akarták sújtani. Ma szavazott arról a parlament, hogy igen, akkor mennyi 3,5 millió forintot? Vagy egy elég nagy összegű szankciót kiróljanak Szabó Tímeára. Ott volt az ülésteremben Orosz Bernadett, ott ült fent a karzaton, és gond nélkül megszavazták, sőt, a fideszes többségben páran még tapsoltak is. Egészen elképesztő. Tehát, hogy nem az a felháborító, bocsánat, nem azt szankcionálják, aki semmit nem tesz azért, hogy ezeket a bántalmazásokat ne lehessen elkövetni, hogy megvédjék azokat, akik megtámadtak, hanem azt, aki erre felhívja a figyelmet. Jó, nézzük meg akkor egy kicsit, hogy a Momentum és a Párbeszéd hogy reagált a ti új pártotokra. Hát, hogy idézzem Fekete Győr Andrást, így fogalmazott: kezdem a legfájóbb ponttal, nagyot csalódtam benned, Katka, a döntéseddel elfordultál attól a közös úttól, amelyért mindannyian áldozatokat hoztunk, elbuktál a rendszerváltás előmozdításának a próbáján. Amikor májusban kezdeményeztem, hogy lépjünk hátra egyet, hogy Magyarország végre 2 léphessen előre, abban a reményben tettem, hogy a közösségünk kiállja azt a próbát, és méltó tud maradni ahhoz az eszmeiséghez, amiért létrejött. Te a listás mandátumát vetted fel, ugye, Fekete Győr Andrásnak. Mi a véleményed András szavairól? Andrással együtt alapítottuk a Momentumot. És nekem ő egy olyan személy, aki nagyon sokat jelent az életemben. Tehát annak ellenére, hogy most máshogyan látjuk a dolgokat, nekem ő tényleg egy inspiráció nagyon sok szempontból. Ugyanakkor András szerintem pontosan tudja, hogy miért alapítottuk meg ezt a pártot. Hogy ez egy szabadabb, európai, befogadóbb ország legyen. Ezeket az elveket én a mai napig vallom, és hiszem azt, hogy ő is, még akkor is, hogyha máshogyan látja az utat, ami oda vezet. Szerintem ezeket az elveket feladni nem lehet. Ezeket az elveket igenis meg kell akkor méretni, amikor még soha nem látott támadás alatt vannak a szabadságjogok. András is pontosan tudja, hogy azok az elnyomó törvények, amiket csak az elmúlt hónapokban hoztak, ami miatt börtönbüntetésre lehet valakit ítélni adott esetben, hogyha megszervez egy felvonulást, vagy ami lehetővé teszi azt, hogy bizonyos településekre mondjuk ne költözhessenek be romák, akkor igenis nem az a pillanat van, amikor a liberálisoknak hátra kell vonulniuk. Én egy dolgot nem értettem a Fekete Győr András bejegyzésével kapcsolatban, hogy ő arról viszont nem írt, hogy, és most akkor visszatekintek egy kicsit Vona Gáborra, hogy ő arról nem írt, hogy eltaktikázta esetleg a Momentummal azt a visszalépést, amit ugye májusban bejelentett. Tehát, hogy, és azért hoztam ide Vona Gábort, mert ő legalább mondjuk januárig kivár ezzel a döntéssel, de ilyen fajta, hát önreflexiót nem láttam ebben a Facebook bejegyzésben. Én nagyon elleneztem azt, hogy a Momentum azt a döntést meghozza, hogy nyilvánosan is ebben semmi titok nincsen. Szerintem nekünk rajtad kellett volna állni. Ugye akkor Hajnal Miklós is kilépett, ugye Orosz Anna is visszaadta a mandátumát, utána lett egy új pártelnök, tehát hogy azért az megkavarta ott a vizet. És lehet, hogy túl hamar lépett Fekete Győr erre a pályára, mert akkor még jóval kevesebbet tudtunk mondjuk a Tiszának a programjáról, vagy akár a jelöltjeiről. Szerintem ezt sokan sokféleképpen látjuk, és én elfogadom azt, hogy ők máshogyan gondolkodnak. Ugyanakkor számomra furcsa az, hogy egy liberális pártban gyakorlatilag kizárást ér azt, hogyha valaki liberális politikát szeretne képviselni a választáson. Én azt gondolom, hogy azokhoz az elvekhez vagyok hű, amiért politizálni kezdtem.
Mert ugye talán Fekete Győr akkor be is jelentette ennek az 500 millió forintos rendszerváltó alapnak a létrejöttét, mondjuk arról én viszonylag keveset hallottam egyébként azóta. Nem tudom, hogy ezzel most mi a helyzet. Őt kellene megkérdezni. De hogy ugye ez előkerült a Partizán interjúban is, hogy aznap közölted a Momentummal a humanisták tényét, mint a közvéleménnyel, és ugye ez volt Marcinak az egyik kérdése, hogy mennyire volt ez korrekt, vagy mennyire nem. Hát én nem voltam ott nyilván a stúdióban, ezért most megkérdezem én is. Szerintem az régóta ismert volt a Momentum közössége részére, hogy én mindenképpen kiálltam a választási indulás mellett, és szorgalmaztam azt, hogy kell egy liberális alternatíva. És amikor a humanisták megalakulásáról beszéltem Rózsa Andrással, én azt is elmondtam neki, hogy ugyan én most erre az útra léptem, ami amúgy nekem nagyon, nagyon nehéz döntés volt. Tehát, hogy én tényleg, nekem nagyon sokat jelent a Momentum, még akkor is, hogyha most ebben páran kételkednek. Ugyanakkor én nem gondolom azt, hogy liberálisok között ne férne bele az, hogyha mondjuk egy párt nem akar elindulni a választáson, de egy tagja azt megteszi, úgyhogy nem lép be egy másik pártba, az automatikusan szakításhoz kell, hogy vezessen. Tehát szerintem ezt meg lehetett volna oldani békésebben, úgy, hogy mondjuk a frakciótagságon megmarad, úgy, hogy a párt nem szenved emiatt következményeket. Mert lehet, hogy ebben a szobában is akár máshogyan gondolkozunk kérdésekről, de attól még tudunk egymással beszélni. Hát igen, csak hogy itt fölvetődik a kérdés, hogy miért nem adtad vissza akkor ezt a mandátumot? Én ezt a mandátumot arra szeretném használni, hogy képviseljem azokat, akiknek a hangját nem viszi be más a parlamentbe. Azokat az ügyeket, amiért én politizálni kezdtem, azokat a liberális értékeket, amikben mélyen hiszek. Szerintem ezekhez az értékekhez hűnek kell maradnom, és minden eszközt arra fogok használni, hogy igenis el tudjam mondani azoknak a bántalmazott nőknek a történeteit, akiket nem hallgat meg a hatóság, azoknak a meleg fiataloknak a problémáit, akiket a saját közvetlen közegük sem ért meg, akik semmilyen jellegű támogatást nem kapnak. Én azt gondolom, hogy az a küzdelem, amiért én politizálni kezdtem, az odáig vezet, hogy ezen a választáson is rajthoz szeretnék állni, és tenni egy ajánlatot azoknak, akiknek talán fontos az a világ, amit én teremteni szeretnék. És akkor egy kicsit a párbeszédről is beszélgessünk. Ők mit szóltak a bejelentés után? Én ezt tegnap voltam az Egyenes Beszédben, és ott is elmondtam, mert szerintem ezt lehet, hogy hibáztam azzal, hogy ezt nem ennyire egyértelműen fogalmaztam meg a legelején. Tehát ezért is mondtam azt, hogy lehet, hogy mi sem vagyunk tökéletesek, meg profik. Egyébként ez önmagában megcáfolja az összes ilyen rágalmazást, hogy valami szuper titkos ügynökök lennénk, mert követünk el egyszerűen kommunikációs hibákat. És például el kellett volna mondanom a legelején azt, hogy a Párbeszéd egész elnöksége azt gondolja, hogy a humanisták megalapítása és elindítása egy nagyon fontos politikai feladat, morális kötelesség. Teljes, egyhangú egyetértés van ebben a kérdésben. De a kettő párt, vagy akár a Momentum és mondjuk a humanisták politikája között, tehát ugye ezt a Marci is föltette kérdésként, hogy mi az, amit addig nem tudtatok elérni, vagy mi az, amit máshogy fogtok csinálni. Én azt gondolom, egyfelől a Momentum ugye nem indul a választáson. A Párbeszédnek, és ezt is több helyen elmondtam már, a Párbeszédnek szerintem nagy szerepe volt a magyar politika történetben, például az, hogy Karácsony Gergely tudott nyerni Budapesten 2019-ben és 2024-ben is. Így Budapesten lehetett rendszerváltás. Nagyon másik Magyarországon élnénk, a 2024-től mondjuk nem Karácsony Gergely, a főpolgármester. Mert például akkor szerintem valaki más nem állt volna abba bele, hogy a Pride-ot önkormányzati rendezvényként meg kell rendezni. És erre nem tudok csak politikusként beszélni. Már csak azért sem, mert melegként én másfél évtizede hallom, hogy az a gyűlölet, az az uszítás, ami ellenünk folytat a kormányzat, az hogyan vált egyre szélsőségesebbé és szélsőségesebbé. Ez befóliázzák a könyveinket. Pedofíliával vádolnak meg minket. Kizárnak minket olyan intézményi dolgokból, amit a magyar államnak biztosítania kellene minden egyes állampolgárának. És akkor arról beszélgetünk, hogy vannak emberek, akik egy picit máshogy szeretnek, és szeretnének mondjuk családot. Szeretnének házasodni, szeretnének örökbe fogadni. És azt kapjuk viszont, és ez politikai is lesz, mert ez visszajött érvként velünk szemben, hogy ezzel nem kell annyira foglalkozni most. Majd később. Én most 38 vagyok. Ha mondjuk van egy velem egyidős pár, akik szeretnének családot alapítani, de 2026-ban arról beszélgetünk, hogy most ez nem időszerű. Akkor gondolom ez azt jelenti, hogy 2030 körül időszerű lesz.
akkor 43 évesek lesznek. Tegyük fel, hogy akkor időszerű lesz, és elkezdhetnek beszélgetni ezekről a kérdésről. Akkor mire ez törvényi szabályozás, nem tudom, 45, 50 évesek lesznek, mire elkezdhetnek gondolkozni a családalapításon, akkor már rendben lesz. Hát bocsánat, de itt életekről van szó. Ugyanúgy, hogy a bántalmazott nők esetében, bocsánat, nem lehet azt mondani, hogy ezzel várunk. Ugyanígy a gyerekek esetében sem, akiket kiszolgáltat a gyermekvédelmi rendszer a bántalmazóknak. Ezek nem olyan kérdések, ezek nem elvont absztrakt kérdések. Ezek emberek hétköznapi valóságai, és amikor valaki minket azzal megvádol, hogy erről nem lehet beszélni, azzal ezeknek az embereknek az éveit akarják ellopni. És szerintem ez morális felelőtlenség. És az, hogy Karácsony úgy reagált, Karácsony Gergely, hogy teljesen természetes, hogy a párbeszéd infrastruktúráját használja az új politikai mozgalom szervezéséhez a humanista párt, ez így tényleg így? Ezt hiszem tisztázzuk, mert itt ez megint csak itt ilyen félreértések és nem pontos dolgok és sugalmazások keveregnek. Van egy utcai akciósorozatom, amit kint van az utcákon, a két párt közösen szervez a jogszabályoknak megfelelően. Erről beszélgetünk. Egyébként ez a jogtechnikai része. A politikai része pedig az, hogy van a párbeszéd, ami ilyen és olyan okok miatt nem tudott nagyra nőni, de nagyon fontos szerepe volt így is a politikában, mondjuk a budapesti rendszerváltásban, hogy ezt mondtam, meghozza azt a döntést, hogy a Momentum képviseleti feladásával szemben hozzájárul, hogy szülessen egy nagyobb egység, ami képes integrálni a progresszíveket, zöldeket, liberálisokat, azt szerintem egy nagyon felelős döntés. Én ebben nem látok politikailag nagyon helyesnek, jogilag tökéletesen rendben lévőnek látom. És a párt finanszírozást miből fogjátok megoldani? Szerintem ez is egy fontos kérdés, nyilván, hogyha ilyen nagyobb babérokra törtök. Hát ugye, hogyha rajta állunk a választáson, és sikerül legyűjteni a listállításhoz szükséges ajánlást, akkor fogunk élni azokkal a lehetőségekkel, amik akkor kinyílnak. Addig, hát ez egy garázspárt. Tehát, hogy itt nem arról van szó, hogy itt valami végtelen nagy infrastruktúra lenne. Mi most alakulunk, tehát, hogy ez nem egy olyan dolog, ami most elképesztően költséges, sőt. Igen, csak ugye megint vissza kell kanyarodnom, vagy nem kell, de vissza szeretnék kanyarodni a Partizán interjúhoz. Ugye nagyjából így fogalmazott Kurgulyás Márton, hogy a Momentum listájáról bekerült képviselői keret, és a párbeszéd állami támogatásából dobjátok össze nagyjából így a kezdő összeget. Nagyjából így fogalmazott a végén az interjúnak, Marci. Értem, tehát lehet rossz indulatú narratívákat mondani, meg lehet azt mondani, hogy titkos ügynökök vagyunk, de a valóság az, hogy egy közös utcai akciósorozatot csinál a két párt közös értékek mentén, olyan értékek mentén, mint a nők védelme, a melegek jogai és az azonos neműek örökbefogadása és házassága, a választási törvény, ami ahhoz kell, hogy egy olyan demokráciát tudjunk építeni, amiben, hát hogy is mondjam, nem tudja egyetlen kétharmados hatalom sem bebetonozni magát. Erről beszélgetünk. Illetve lehet azt mondani... Több, mint a kormányváltás, mert ugye ez már egy konkrét rendszerváltás. Tehát egy teljesen más rendszerben való gondolkodás. Ezt jól gondolom? Abszolút, és szerintem ez is a tétje a jövő évi választásnak. Nyilván az első tét az, hogy megszabaduljunk végre az Orbán rendszertől, ami mindennek az alapja, ugyanakkor a második és fontos tét, hogy ez ne csupán egy kormányváltás legyen, hanem tényleg egy új rendszert tudjunk felépíteni, kihasználjuk ezt a lehetőséget arra, hogy ilyenkor lehet egy nagyot ugrani előre egy országnak. Ilyenkor lehet olyan nagy reformokat meglépni, amiket korábban talán nem mertünk volna. És hogy ez egy valódi változás legyen. Ne csak erre a választásra szórjon, hanem a jövőre nézve is, hogy legyen egy olyan új alap, ami újra rakja azokat a struktúrákat, amiket a Fidesz eddig elfoglalt. Hogy legyen egy olyan jogegyenlőség megteremtve, amiket eddig a magyaroktól megtagadtak. És igen, hogy ne kullogjunk Európa után, hanem végre vezessük azt pártéren. És van egy csomó olyan ötletünk, ugye, amikről most kevesebbet beszélünk, de hogy miért nem lehet mondjuk Magyarország egy innovációs központ? Miért nem lehet mondjuk itt egy olyan új európai AI központ, ahova máshonnan jönnek ide tanulni? Miért ne tudnánk mi újra gondolni azt az egész magyar, nagyon kreatív vállalkozói szektort, aki most jelenleg a határon kívül gondolja a boldogulását, miért nem tudjuk őket hazahozni egy teljesen új és meritokratikus alapon felépülő innovatív gazdaságban? Hát azért, mert a Fidesz 15 év alatt egy munkaalapú és a 21. századra nem jellemző társadalmat épített. Tehát nem a tudás volt az alap, hanem a munka. Hát és pont ezt tudnánk most megváltoztatni. Illetve egy másik dolog, amiben szerintem nagyon nagyot kellene változtatnunk,
és nagyon kevés szó esik róla. És ez talán nem is az ilyen nagy jogtechnikai, politikai kérdés, hanem a hétköznapok szintjén ez a lelki egészség. És a gyerekvédelem alatt mi ezt is értjük, hogy olyan brutális terhek alatt élnek most Magyarországon gyerekek, az online zaklatás, az a teher, amit mondjuk a klímaváltozás veszélyeztet rájuk, Vagy a háború, az egész hergelés, a gyűlölet, és annyira nehéz mondjuk eljutni egy gyereknek pszichológushoz. Annyira nehéz megtalálni ezt a támogató közeget, ahol lelkileg tudják őt segíteni. Egy kollektív stresszben élünk. Szerintem az elmúlt 15 évben ezt már nagyon megéleztük, nem? Hogy minden reggel avval kellünk fel mi magyarok, hogy ma éppen ki az ellenség, és kit kell gyűlölni. Ez abszolút így. Ez például kikapcsolódó dologban eszembe jut megint csak egy ilyen személyes ismerettségből származó történet. Szóval a gyerekek tudjuk, különösen mióta van selfie kamera a telefonokon és van Instagram, iszonyatos önképzavarral küzdenek. Tehát ha még nem is megyünk oda, hogy klímaválság, egyszer az önképzavar. Mert amit olvasnak az interneten, vagy látnak. Az iskolákban nincs iskolapszichológus. De egyébként a klik folyamatosan ellenőrzés adminisztrációs teherrel folytja meg a tanárokat. Értitek, vagy érted? Vannak emberek, akiknek ahelyett, hogy az lenne a munkája, hogy tanítsanak, vagy segítsenek a gyerekek nevelésében, az a feladata, hogy teljesen abszurd, bürokratikus eljárásokat szaklassák a tanárokat. Tehát erről beszélgetünk. Ez nem olyan kérdés, amiről érdemes volna egy pár szót ejteni, hogy olyan kívánjuk De nyilvánvalóan, de hogy akkor haladjunk tényleg tovább, még egy-két gondolatot engedjetek meg nekem. Kovács Gergely ugye a kutyáktól úgy fogalmazott, hogy nem humanisták, humoristák. Ez egy jó vicc amúgy. De szerettük. Igen. De hogy pont egyébként az MKKP-ra lehettek egy picit veszélyesek, nem? Azért vannak nyilván átfedések az ő programjai és a ti programpontjaitok között. Úgy ítéled, hogy veszélyesek vagyunk a kutyapártra? Hát ebből a nyilatkozatból számomra az jött le, de várj, hogy onnan el lehet szipkázni. De várj, nem értek valamit, és most tisztázunk valamit. Kétfajta vádat szoktunk megkapni. Az egyik, hogy ez senkit nem érdekel, és hogy úgyis felesleges ezzel foglalkozni. Okosok. És már nagyon késő van ehhez az egészhez. A másik pedig az, hogy veszélyeztetjük a kormányváltást, mert elvisszük a kutyapárt szavazóit, Akkor miért mondta ezt Kovács? vagy 4,5%-ot, vagy nem tudom, de akkor ugye meg az következik, hogyha 4,5% ember egyetért velünk, akkor vannak emberek, akik ezt gondolják, és akkor nem csak 4,5% van valójában, hanem szerintem 6, 7 vagy 8. És akkor viszont ez egy valódi igény, amiről mi beszélünk. De akkor tessék már elönteni, melyik az igaz. Aztán FAM, ugye az egyik nagy kedvenc liberális gondolkodóm, bár ő ezért a jelzőért biztos, hogy jól fenékbe billentene, de hogy FAM így fogalmazott Farkas Attila Márton, nem tudom, mit célt szolgál a puszta szórakozáson kívül, ez a Fidesznek se jó, vagy csak annyi, hogy tovább bomlik az ellenzék, írta ezt Farkas Attila Márton. Vélemény? Hát ez egy vélemény. Csak kíváncsi voltam, hogy kíváncsi voltam a reakcióra. Hát ugye nyilván az a célja a humanisták létrejöttének, hogy legyen egy új alternatíva az új parlamentben, ami a valódi rendszerváltásért dolgozik, és kiáll olyan jogokért, amiket Magyar Péter talán nem képvisel annyira. És ezt mindezt teszi egy szerintem újszerű és kooperatív módon, a kormányváltás nem veszélyeztetve, listán kérve a szavazatokat. Az egésznek a célja a sokszínűség és a változás. Ennyi. És tudjuk, hogy nagyon... Tehát azért mennyire abszurd, hogy bárki mond valamit, akkor az a feltételezés, azért mondja, mert őszintén ezt gondolja a legjobb szándékkal, az úgy látszik, hogy a sor végére került. De azért nézzünk már rá, hogy mi az a közállapot, ahol ez van. És tegyük már fel a kérdést, hogy ez normális-e. Tegyük már fel a kérdést, hogy normális-e a két ember, aki több mint 10 éve küzd a rendszer ellen. Tényleg, én több mint 10 éve a Sándor palotára felmásztam tiltakozni, Paks 2 ellen, és gumicsontot vittem Kovács Zoltánnak, amikor a migránsválságban gyűlöletet keltettek. Tehát álljunk már meg egy pillanatra, amikor mások még a Fideszben voltak. Szóval ki ilyen két ember? És azt gondolja, hogy van megoldás arra, hogy egyszerre legyen rendszerváltás, és a humanista progresszív értékeknek a képviselete, és ahelyett, hogy a legjobb szándékkal megvitatnánk, és lehet, hogy meggyőzhetőek vagyunk, hogy nincs igazunk. Ehhez képest megkapjuk ezt a hatalmas bullyingot, álljunk már meg egy pillanatra, emberek, milyen Magyarországba vezet ez? De például egy meglepő helyről jött egy kis pozitív visszacsatolás is, ugye Nagy Attila Tibor úgy fogalmazott, hogy a humanisták pártja, tehát azoknak az ellenzéki politikusoknak lehet a gyűjtőhelye, akiknek az országgyűlési képviselőhelyük forog veszélyben a Tisza nyomulása miatt. Hát ugye erről a beszélgetésünk elején beszéltünk, hogy vajon kik csatlakozhatnak még, de hát ez még egyelőre akkor nyilván egy ilyen homályos dolog. Jelezze az, aki egyetért velünk, mi mindenkit nagyon sok szeretettel várunk a humanisták sorai közé.
Jó, hát akkor azt szerintem lezárhatjuk azt a kérdést, hogy ez nem visszatartó erő, ezek a kommentek, vagy ezek a megnyilatkozások veletek szemben. Nem, dehogy is, és szerintem politikusként nekünk az is a dolgunk, hogy bírjuk a kritikát. Tehát mi tudtuk, hogy ez milyen szakma, hogyha népszerű szeretnék lenni, akkor nyitnék egy kis állatmenhelyt. Tehát, hogy azt tényleg mindenki szereti. Szerintem az normális, hogy van vita. És én bízom benne, hogy most így az idő előre haladtával egyre több tartalmi vita is lesz a javaslatainkról, vagy az indulás módjáról, amit felvetettünk. Én tényleg azt hiszem, hogy a vita az közelebb visz minket egy jól működő országhoz. Hát ez nem vita. Hát ez majd reméljük az lesz. Engem nem zavar azt, hogyha valaki máshogyan gondolkodik, meg mondom, teljesen meg is értem azt, hogy tényleg sokan annyira várják a rendszer bukását, hogy mindenben veszélyt látnak, de talán meg tudjuk őket győzni, hogy mi csak egy más álláspontunk vagyunk, ami nem veszélyes. És a szakterületetek egy kicsit, mint hogyha, hát hogy mondjam, háttérbe szorulna ebben a politikai térben, és itt gondolok arra, ugye, hogy orvos végzettséged, hogy te például hogy látod a nők, vagy az egészségügy helyzete rosszabb Magyarországon, vagy all together? Hát szerintem amúgy ezek sok szempontból összetartoznak. És ezért is gondoljuk azt, hogy olyan területek, ahol a nők jogai érdekében lépni kell előre, ez többek között pont az egészségügyi kérdés. Mert nem normális az, hogy Magyarországon megaláznak egy nőt, hogyha abortuszra van szüksége. Ugye az egész folyamat a Dúró-Dóra féle szívhanghallgatással együtt, meg a végtelenül leereszkedő kommentekkel, amiket végig kell hallgatniuk, az egy normális része annak, ahogyan az egészségügy és ez az alapellátás működik. Vagy az sem normális, hogy Szlovákiába kell menni, hogyha valaki ki akar váltani egy esemény utáni tablettát, úgyhogy nem akar megjárni 9 orvost, aki közül mindenki vagy elhajtja, vagy elmondja neki azt, hogy milyen felelőtlen, pont akkor, amikor egy felelősségteljes dolgot kíván végrehajtani. És ugyanúgy az is a nők jogainak a része, és az egészségügyi kötelezettségünk része is, hogy például legyen Magyarországon is elérhető a Lombik programhoz szükséges összes ellátás. Ugye Magyarországon vannak olyan ellátások, amik azért nem elérhetőek, mert valamilyen, nem tudom, ilyen egyházi, vagy valamilyen morális szempontból valamiért nem engedélyezik. És ezért járnak magyar nők Csehországba lombikkezelésre, fizetve 4-5 ezer eurót, és csupán azért, mert Magyarországon ez nincs nekik biztosítva. Szóval ez összetartozik szerintem. És a kultúráért és nemzetközi kapcsolatokért felelős szakember, hogy reagál a világra, ami minket körbevesz, például akár háború, vagy a Brüsszel ellenesség kérdésére? Jó, ez tök fontos, hogy kinyitod. A kultúrában nyilván egy gyökeresen másik kultúrpolitikára van szükség. Én hadd hozzak egy színházi példát, mert mégis onnan jövök eredetileg. Azt gondolom, olyan színházra van szükség, ami megbotránkoztat, ami feszegeti a határokat, ami tükröt tart elénk, akár görbetükröt. Ezeket lehetetlenítik el egyébként, pont ezeket a színházat. Én azt gondolom, hogy ha egy színház kap állami támogatást, akkor annak nem az a feladata, hogy kurzuselőadásokat csináljon, hanem egyébként a finanszírozó államot, annak képviselőit, a politikusokat, társadalmi folyamatokat kritizáljon, kiröhögjön, kigúnyoljon. Szerintem ez a kulturpolitika a helyes. Pont. A nemzetközi kapcsolatokra, mert szerintem ez nagyon erősen összekapcsolódik azzal is, amiről mi beszélgetünk. A világrend, ami körülbelül így a Szovjetunió bukása után ilyen egypólusúvá vált, és mindenki, nem tudom, ebben a 90-es évek optimizmusban létezett, ami így a jó barátokból sugárzik, sokan nosztalgiáznak is emiatt, ennek így vége van. A világ több pólusú lett, felbomlanak a korábbi geopolitikai rendszerek, és egy nem tudjuk milyen hosszú ideig tartó, nem biztos, hogy nagyon borzalmas, de legalábbis kicsit zűrzavaros, kicsit kavargó időszak jön, konfliktusokkal terhelve, erőforrásokért folytatott versengéssel, és ezzel még rájön a globális felmelegedés és a klímaválság miatti extra feszkó. Tehát egy ilyen időszak jön. Egy ilyen periódusban egyáltalán nem természetes az, és akkor ez vissza az alapkérdésre, hogy például, hogyha egy picit rosszabb lenne a helyzet, mint ahogy most van, akkor nem erősödnek meg mondjuk a szélsőjobboldali erők. Képzeljük már el azt, hogy milyen az, hogyha mondjuk nem most, hanem néhány év múlva nincsen egy olyan választási rendszer, ami arányos választást tesz lehetővé, de egy picit az országban megerősödnek a szélsőjobboldali erők. És történik mint a mostaninál is erősebb szélsőjobboldali erőkre gondolok, nyilván a Fidesz is borzalmasan szélsőjobboldalon van. De képzeljük már el azt a helyzetet, hogyha nincsenek garanciái a demokráciának, akkor egy nehéz helyzetben hova juthat el az ország? Volt már ilyen a történelemben. Mi azt mondjuk, és szerintem ez így szép keretezést is ad az egész gondolatiságnak, hogy ahhoz, hogy Magyarországon jó legyen élni, emberként, civilként, nőként, férfiként, melegként, heteróként, bármiként, és közben legyenek olyan garanciáink,
ami azt mondja, hogy mindenkinek mindig meg lesz hallgatva a hangja, ahol szükség van lényegi rendszerváltó reformokra, mint például a választási rendszer reformja, mint például a melegek teljes jogegyenlősége, a nők védelme, a gyerekek védelme, mert csak ez tudja azt garantálni, hogy az előttünk lévő ki tudja mennyi kicsit zűrzavaros, kicsit kaotikus évben ez az ország nem csak elvegetálni tud, hanem sikeres tud lenni, és akár Európa élére is tud ugrani, mert mer álmodni egy nagyot. És az aláírásgyűjtést folyamatosan folytatjátok, vagy ezt hogy kell elképzelni, hol lehet veletek találkozni majd? Folyamatosan zajlik, több helyen is az országban. Velem lehet például találkozni, nem tudom, mikor jön ki a podcast, de holnap megyünk Egerbe. Szerda. Igen, szerdán megyünk Egerbe, megyünk a héten még Szolnokra, megyünk majd Debrecenbe, Miskolcra, kint lesz a humanisták oldalán az egész napirend, meg a mi oldalunkról is lehet tájékozódni, vannak állandó gyűjtőpontok Budapesten, több helyen, számos Budapesten kívüli nagyvárosban is, és ez zajlik folyamatosan, várjuk az érdeklődőket egy beszélgetésre, egy aláírásra, és hogy talán meg tudjuk győzni egymást egy kicsit. Tehát akkor van Facebook oldal, minden YouTube csatorna, minden olyan dolog, ami, vagy ilyen social media kellék, ami kell a terjedéshez. YouTube csatorna még pont nincs, de minden lesz YouTube csatorna, minden más már is van, és egyébként várjuk, hogy jöjjenek, szabad velünk vitázni. Tehát egyet kérem, ne döntsenek anélkül, hogy meghallgatnának. Ne higgyék el azért hülye konteókat, hogy titkos ügynökök vagyunk, túl ügyetlenek vagyunk titkos ügynöknek az a helyzet. De tényleg, egyszerűen csak szeretnénk, ha elmondhatnánk azt, hogy szerintünk lehet jobban csinálni egy picit. Jöjjenek, győzzenek meg, hogy nincs igadunk, vitatkozzunk. Nem akarok tényleg egy ilyen rossz szájízzel búcsúzni tőletek, de muszáj megkérdeznem valamit, mert erre készültem külön, hogy ugye itt a kommentelők sorozatában Rácz András Oroszország szakértő írt egy nagyon-nagyon furcsa bejegyzést, és megpróbálom idézni helyesen. Próbálom megfejteni, hogy vajon mit látunk, és sajnos erős a gyanúm, hogy egyikük sem önként teszi, amit tesz. A valódi ok biztosan nem az, amit elmondanak. Az ember a családjáért, a szeretteiért nagyon sok dologra képes, és természetesen őszintén remélem azt is, hogy a NER végeztével majd egyszer a megnyíló levéltárakból majd az is kiderül, hogy az egész végig mi a fene volt. Erre hogy reagáltok, vagy tényleg mondjatok valamit, mert egész este ezen filoztam, hogy mit akart Rácz András ezzel mondani? Én is olvastam ezt a posztot, és engem valami egy kicsit azért megütött. Főleg azért is, mert ahogyan Rácz András is írta ebben a posztban, mi ugye korábban ő ismerte a munkámat, dolgoztunk közösen, le is írta a posztjában, hogy én voltam az első olyan EP képviselő, aki rögtön a háború kitörése után ellátogatott Ukrajnába. Szóval számomra nagyon megdöbbentő az, hogy leírja azt, hogy például ebben a kérdésben, Ukrajna támogatásában mennyire határozott, erős és tényszerű alapokon nyugszik az én motivációm, és utána kételkedik abban, hogy én ezt miért szeretném a választásokon is megjeleníteni. Akkor, amikor Magyar Péter, hát finoman fogalmazva is óvatosan fogalmaz ezekben a kérdésekben, hogy én miért szeretném azt, hogy igenis Magyarország támogassa az európai szövetségeseinkkel együtt Ukrajnát, hogy Ukrajna csatlakozhasson az EU-hoz. Hogy ez neki ennyire kérdéses azok után, hogy pont ő hivatkozik az én korábbi elkötelezettségemre ebben a posztban. Szóval nem tudom. Én szomorú vagyok ettől persze. Ahogyan a Ricsi is mondta, nem lehet olyan világ, ahol nincsenek konteók, ahol tényleg annyi van, hogy egy ember, aki élete során végig ugyanazokért harcol, ezt a harcot nem kívánja feladni, még akkor sem, amikor nehéz lesz. Ez igen, csak ez annyira erős vélemény, hogy ez nekem már egy kicsit így a konteók szintjén, vagy szintjéről följebb lépett, mert hogy tulajdonképpen egy kérdésben bizonyos szinten szakértő ember állít valamit. Tehát, hogy igazából ez egy komoly állítás, hogy erre valamilyen lépésetek például nem, lesz. Komoly állítás, ez a hihetetlen magazin. Mármint úgy értem, hogy egy sugalmazás, azért rossz indulatú sugalmazás, ami kb. A hihetetlen magazin szintjén van szerintem, amiért én szomorú vagyok, mert én nagyon szerettem Rácz András elemzéseit, de egy kicsit ez így alássa bennem, hogy akkor azoknak a komolysága milyen, hogyha velünk kapcsolatban ezt mondja. De hadd tegyem fel a kérdést. A Fidesz azzal vádolja Magyar Pétert folyamatosan, hogy ott áll mögötte Brüsszel, Soros, nem tudom ki még.
Folyamatosan. És ezen mindenki röhög. És mindenki azt gondolja, hogy hülyeség. Hadd kérdezzem meg, amikor minket megvádolnak egy ilyen marhasággal, akkor az miben különbözik ettől? Hát talán annyiban különbözhet maga a szituáció, hogy nem tudom, hogy például Rácz Andrással leültök-e mondjuk egy kávéra, és megkérdezitek, hogy azt mégis hogy gondolta. Én nagyon szeretnék. És én nagyon szívesen ülnék azokkal is egy kávéra, akik mondjuk kommenteltek a poszt alá, vagy akik kritizáltak minket, mert tényleg könnyen lehet, hogy teljesen máshogyan látjuk a dolgokat, és nem fogjuk meggyőzni egymást, de hogy legalább beszélgessünk. Főleg azokkal, akikkel mondjuk korábban kapcsolatban álltam, vagy hasonlóan gondolkodtunk. Hát azok most látható, mondjuk Fekete Győr esetében elfordultak. Hát... Vagy komoly kritikát, nagyon kemény kritikát fogalmaznak meg. Ez így van. Ugyanakkor én azt is visszahoznám ide, hogy például írt nekem egy srác nem régen, aki még a 2019-es kampányban volt nekem aktivista az európai parlamenti választáson, és aztán kilépett a Momentumból, mert úgy érezte, hogy a Momentum elfordult attól az úttól, amit elkezdett, és ő most írt nekem, hogy mennyire szuper ez az új projekt, hogy ő ebbe csatlakozna, mert végre van egy dolog, amiben újra tud hinni. Szóval lehet, hogy vannak új szövetségesek, lehet, hogy régiek másfelé mennek, de tényleg az a fontos, hogy az ország, amiben élünk, az közös. Jó, és annyi dicséretet biztos, hogy elmondok nektek, hogy egyáltalán köszönöm, hogy eljöttetek, mert manapság egyébként politikust is nehéz találni, aki nyilatkozna, sőt szakértőt is, mert már mindenki azt számolgatja, hogy miből és hogy tud majd valamilyen hasznot húzni. Szóval én külön köszönöm, hogy eljöttetek. Mi köszönjük a lehetőséget. Köszönjük a meghívást. Barabás Rihárd, Cseh Katalin és Barabás Rihárd talán így volt udvariasabb. Köszönjük szépen, hogy eljöttetek. A nézőknek pedig köszönöm szépen a figyelmet, ne feledjék, megtalálnak minket a Facebookon, az Instagramon és a TikTokon is, és ha tetszett az a beszélgetés, nyugodtan kommenteljenek, osszák meg, vagy támogassanak minket egy szuper lájkkal, vagy pedig a Revoluton keresztül közvetlenül. Viszontlátásra!